Összegyűlt tegnap Török Kanizsa apraja nagyja. Ilyenkor szinte mindenki részt vesz az ünnepségen. Minden évben kijövünk erre az ünnepségre, nagy örömmel várjuk már, azt készülődünk rá, felhangolódunk, örülünk annak, hogy kicsalogatjuk úgy a fiatalokat, mint az idősebbeket. Hagyományosan ünnepi felvonulással indult a rendezvény, amelyen a népviseletbe öltözött táncosok vezették a meghívott vendégeket a Szent György templomig. A Tiszagyöngye Művelődési Egyesület szervezésében idén 11-szer rendeztek ilyen jellegű megemlékezést a helyieknek. Kirakodóvásár, a kézműves foglalkozás a gyerekeknek, játszóvár, hogy a gyerekek is minél jobban el legyenek foglalva. Tehát próbálunk újabbnál újabb föllépőket hozni a színpadra a művelődési műsorba, és így próbáljuk a tartalmat állandóan változtatni, bővíteni. Ünnepi beszédet mondott Újhelyi Nándor, a községi képviselőtestület elnöke. Amikor a hagyományőrzők, hagyományápolók készülnek erre a rendezvényre, akár egy vers, akár egy koreográfia, akár egy dallam elsajátításával, vagy amikor a lovasok legszebb lovukat megcsutakolják, és a felvonulás élére állnak, vagy akár ha a pékek korán reggel megsütik azt a cipót, ami ma délután lesz megszentelve ebben a templomban, akkor tulajdonképpen ennek a közösségnek egy olyan ajándékot adnak át, amiért valójában nem kérnek semmit sem vissza, ugyanakkor a Szent Istváni úton haladnak, és ez nagyon fontos. Az est záró akkordja az utcabál volt. Az adai homokóra szórakoztatta a kilátogatókat.